Mai videónk témája a HR és a HR folyamatok digitalizálása a vállalatok életében. A cég hosszas kiválasztáson keresztül, személyes online interjúkon keresztül kiválasztott egy olyan felsővezetőt, akit nagyon szeretett volna behozni a cég életébe, viszont abba a helyzetbe kerültek, hogy a cég HR-ese, akinek a munkaszerződést alá kellett volna írni, a szabadságon volt. Annyit mondtak a munkavállalónak, legyen kedves 2 hét múlva az irodába befáradni, és ott alá fogják tudni írni a munkaszerződést. De mi történt ebben a 2 hétben? Nyilván a munkavállaló nem csak ezen az egy helyen próbált pályázni új munkahelyre, és ez a 2 hét pont elegendő volt arra, hogy más helyről is visszajelezzenek, adjanak neki egy jobb ajánlatot, sokkal gyorsabb szerződéskötéssel, és mire arra a pontra jutottak, hogy aláírhatták volna az első cégben a munkaszerződést, a munkavállaló elkelt, és egy másik helyre ment dolgozni. Miért probléma ez? Hát, többek között azért, mert jelenleg azt éljük a gazdaságban, hogy sokkal több munkahely lehetőség van, mint munkavállaló. A speciális tudást, a magas szintű tudást, de gyakran egyébként ma már bármely képességet úgy keresik a cégek, hogy mihamarabb tudják bevonni a munkavállalót a cég életébe. Mi történt és mit lehetett volna tenni abba a 2 hétbe a sztoriból fakadóan, hogy a munkaadó ne így járjon? Nagyon egyszerű. Elektronikus aláírással, papírmentesen a megállapodást követő szinte azonnal alá kellett volna írni a szerződést annak érdekében, hogy mindkét fél biztosított legyen, és mindkét felet, mint munkaadót, mint munkavállalót már a kötelmi jog és a munkaszerződés védje. Magyarul a munkavállaló szerződött munkavállalóvá váljon. Oké, mi lehet erre a megoldás, kérdezitek? Hát a korábbi videónkban felvetett elektronikus aláírások világa a megoldás, és a megoldás az, hogy minden egyes munkavállalót készítsünk föl arra, hogy a vele való folyamatokat jogilag eredetiben papírmentesen tehessék. Ezt tesszük mi a DocuDrive szolgáltatással. A DocuDrive szolgáltatás képes arra, hogy bármely magánszemélynek díjmentesen egy 3 perces regisztrációval elektronikus aláírást, időbélyegítést, saját szolgáltatást adjon annak érdekében, hogy a cég és a magánember, mint munkavállaló között folyamatok teljesen papírmentesen, jogi értelemben, eredetiben történjenek meg az aláírások, postázások, átvételek, de a dokumentumok hosszú távú iktatása és archiválása. Igen, mondhatjátok, hogy ez szép és jó, a fiatal generációk sokkal hamarabb fognak ilyen alkalmazásokkal élni, de azért ezt mindenkivel nem lehet megtenni. Ez így is van. És innentől kezdve jön az a tervezés a cégek HR digitalizációjában, amiben szintén tudunk segíteni, hisz a teljesen papírmentes működéshez be kell vonni a munkavállalót. De tudom, tisztában vagyok vele, vannak olyan munkavállalók, akár hozzáállásból, akár korból fakadóan, akikvel ezt nem lehet megtenni. Ezért fontos azt, hogy tudjátok, hogy a papírmentesítésnek mindkét ága ma már megvalósítható. Az egyik, amiről eddig beszéltem, az eleve papírmentes szerződések világa, de a másik, ez egy nagyon fontos terület, minden egyes papíralapú dokumentumról, magánokiratokról, és egy munkaszerződés például egy magánokirat, lehet úgynevezett hiteles konverziót készíteni, hiteles másolatot, és így a papíralapú dokumentumról készült elektronikus hiteles másolattal fog a cég megfelelni a hosszú távú tárolási kötelezettségének. Ha ügyesen megtervezzük a HR folyamatokat, egy biztos, cég dokumentum kezelése és tárolása teljesen papírmentessé válik. Akivel már megtehetem, eleve papírmentesen teszem a folyamatokat, és akivel nem tehetem meg, arról a saját, még papíron aláírt példányomról azonnal készítek egy hiteles másolatot, és jogi értelemben és gyakorlatilag ugyanolyan elektronikus dokumentummá válik, mint az eleve papírmentesen megkötött szerződés. Tehát lényeg, hogy a papírt nem fogom tovább tárolni, és a papírt nem tároló eszközként fogom használni, hanem csak egy átmeneti időre, amíg az aláírások megszületnek, vagy a cég saját példányából hiteles konverzió készül. Miért fontos ez a HR-ben? Mert valóban papírmentessé válhat,
És ha meggondoljuk azt is, hogy a HR folyamatokban a munkaszerződéseket, a munkaszerződés felbontását követő 3 évig, viszont a bérhez kapcsolódó iratokat, az a munkavállaló nyugdíjba vonulásához képest még 5 évig kell tárolni. Igen, így gyakran kijön az 50 év eredeti tárolás. A csak digitális állománnyal sokkal olcsóbban és sokkal biztonságosan meg tudja tenni a cég. A lényeg, hogy arra készüljünk föl, hogy a sikeres cégek sikeres digitalizációja az a HR-nél indul. Ugyanis a HR folyamatokhoz kapcsolódik az összes munkavállaló. Korábbi videókban beszéltük, ha a munkavállalóinkat felkészítjük megfelelő képzésekkel, oktatásokkal, akkor egyre több munkavállalónkkal fogunk tudni eleve papírmentes folyamatokat és szerződéseket végigvinni. Akivel ez még valamiért nem megy, a papír alapú dokumentumról azonnal hiteles konverziót készíteni, és ennek köszönhetően a cégnek a HR folyamatai a végén valóban teljesen papírmentessé válnak, és nem lesz több gyűrűs mappa, irattárolás és hatalmas költségek. Ha te is szeretnéd, hogy segítsünk a céged HR folyamatainak a teljes papírmentesítésében, keresd bizalommal, megbeszéljük, személyre szabjuk, megtervezzük, stratégiát készítünk és kivitelezzük a teljes papírmentes HR folyamatot. Hortobágyi Ágoston vagyok, digitális stratéga.